Na sziasztok, én Smoke vagyok, és akkor most azt akarom mondani, hogy ma a live az elmarad, mert Skype-olunk, meg beszélgetünk, meg ilyesmi. Úgyhogy ma elmarad a horror live, vagy minek mondjuk. Nem tudom, valamikor bepótolom majd, vagy esetleg holnap. Mi van holnap? Ja, még holnap is lehet. Ja. Hát akkor még mit mondjak? Más nem nagyon van. Ja, meg hogy egyébként pankráció már nem megy a VS660, szóval ez is szar. De már 2 hete. Úgyhogy nem tudok mit csinálni. Na mindegy, most csak ennyit akartam, hogy a live most elmarad. Ma. Ja. De lehet, hogy barátommal fogok csinálni még egy live-ot, csak most így egyedül a horror játékkal most nem. Na mindegy, Smoke voltam. Sziasztok!